Köszöntöm Önöket, kedves nézőink! A Ne legyen áldozat című műsort 2008-ban hoztam létre, mint egy hiánypótló tájékoztatásként ebben a sok esetben gyalázatos és embertelen földi világunkban. A műsort a kezdetek óta saját magam szerkeztem és egyben finanszírozom. Támogatást soha egyetlen alkalommal sem kaptunk. Sajnos azonban az egyre csak romló rossz gazdasági helyzet nem teszi lehetővé, hogy a továbbiakban is magam finanszírozzam ezt a műsort, ami nagy hiánya a tömegtájékoztatásnak. Elfogytak az erre irányuló tartalékaim, így az alábbi tiszteletteli kéréssel fordulok Önökhöz. Amennyiben van rá lehetőségük, úgy kérem, hogy havi szinten 1000 forint összeggel járuljanak hozzá műsorok további készítéséhez és megjelenítéséhez. Ezáltal biztosítva, hogy az eddigi befektetett munkát nem kell abba hagynom, és továbbra is heti rendszerességgel tudom elkészíteni és megjeleníteni az újabb és újabb adásokat. Támogatásukat az alábbi bankszámlaszámra tudják elhelyezni. Köszönettel és tisztelettel, Tímár László, szerkesztő, műsorvezető. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Talán soha nem volt olyan szorongatott és nehéz helyzetben az emberiség, mint az elmúlt 2000 évben. Az emberi gondolkodásba és magatartásba befészkelte magát a Káini szemlélet. Ennek következtében társadalmi jelenség a gyűlölet, az önzés, a siker bármi áron, bárkinek a rovására, a másik ember eltiprása, meglopása, kifosztása, földi törvényekbe csomagoltan is, aminek következtében jobb sorsra érdemes emberek válnak tömegével földön futóvá. És nem utolsó sorban a szemet szemért, a fogat fogért szemlélet. Embernek ember lett a farkasa, aminek a hátterében a páholyban szemlélők évezredek óta örülnek, hadd pusztuljon az emberi faj. Ezek a tulajdonságok azonban teljességgel nélkülöznek mindent, ami egy emberkinézetű lényt valóban az emberi szintre emelné fel. A lelkület meglétét, a krisztusi erkölcsöt, a szeretetet, az irgalmat, vagy akár az ingyen kegyelmet. Persze mindez nem a véletlen műve. A háttérből tudatosan tervezett és irányított eseményeknek vagyunk a tanúi, ami eseményeket azok irányítják és vezénylik le, akiknek szándéka az emberi faj minden tekintetben történő lezüllesztése, nyomorba döntése és végsősoron az emberi faj feletti uralom megszerzése. Mai műsorunkban a földi világban tapasztalható állapotokról lesz szó. Meghívott vendégem Borza Vajk, olasz hittanszakos pedagógus. Jó estét kívánok, tanárul, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Üdvözlöm Önt itt a stúdióban. Jó estét kívánok, tisztelettel köszöntöm Önt is, és a kedves nézőket is. Tanárul, Ön már másfél évvel ezelőtt volt a vendége a műsorunknak, és időszerűnek éreztem, hogy most is megtiszteljen bennünket. Én szeretném Öntől az első kérdésként föltenni azt, hogy mi az, ami tapasztalható a jelen világunkban, és utána rátérnénk a műsorunk további részére. Átadnám Önnek a szót. Köszönöm szépen. Hát mindenek előtt szeretném leszögezni, hogy egy rendkívül fajsúlyos kérdésről van szó, és ehhez ennek a megválaszolásához segítségül hívtam nem csak a saját lelki életemet és a saját tapasztalataimat, hanem természetesen az elődöknek a tapasztalatait is összegyűjtöttem, a tanításait is. Például, hogyha nagyszülőkre gondolunk, akkor nagyon fontos, hogy az ő bölcs tanításait is figyelembe vegyük, illetve az olvasás és a műveltség által is a korábbi koroknak a nagy tudósai által tudjunk tájékozódni. Ma egy teljes mértékben kereszténységet, istenhitet nélkülöző világban élünk, ami azt jelenti, hogy elsősorban a tudomány áll mindenek fölött, és a tudománynak van egy olyan háttere, amit annak idején a felvilágosodás hozott be a szemléletünkbe, amikor is ugye Francis Bacon azt mondta, hogy adjatok nekem kiterjedést és mozgást, és én megalkotom a világ mindenséget. Szerinte a maga a természet az egy mozgásban lévő anyag, amelyben az adott tér és a helyzet számít. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon káros szemlélet, és talán, hogyha visszamegyünk ebbe a korszakba, akkor megérthetjük, hogy a tudománynak most miért van abszolútuma, miért van olyan hatalma, ami akár még a vallás felett is áll. Ugye a mai korban azt tapasztalható, hogy az ember úgy tesz, mintha egy képmutatással tarkított hazugságkor, amiben élünk, amiben egyedül a ráció, az észszerűség és a pénz számít. Amikor nem ismerek se anyát, se apát, se Istent, hanem megyek előre és török magamnak utat, és mindenek fölött a profit kell, hogy álljon. És ez teljes mértékben a káini szemlélet, amit már Pap Gábor tanár úr részletesen kifejtett itt korábban a műsoraiban, és hagyj jegyezzem meg, hogy ő egy nagyon-nagyon hiteles, mondhatni az egész nemzetnek a nagyapja, és hát remélem, hogy ezzel a megfelelő tiszteletet megkapja mindenkitől és tőlem is. Ő az, aki
aki a szerves magyar műveltséget úgy tudja hitelesen közvetíteni, hogy abban van lelkület. És azt gondolom, hogy ezekhez a eszmékhez, ezekhez a nagy prófétákhoz, hogyha lehet így fogalmazni, kell fordulnunk elsősorban. Tanár úr, az az állapot, ami most jelen pillanatban tapasztalható a földi világunkban, a normális, nem normális, a nem normális, normális. Ön szerint ez csak úgy van magától, vagy valakik ezt a háttérből tudatosan irányítva rombolják az emberiséget? Természetesen ez egy tudatosan irányított mozgatórugó. Nagyon sokan ugye azt mondják, hogy mi konteózunk, és hogy konteó összeesküvés elméletet jelent ugye ez a szakzsargon, hogy mi ezeket kitaláljuk, és valójában ez nem is történhet meg. Hagy jegyezzem meg, hogy aki ebben kételkedik, az nézze meg a Világgazdasági Fórumnak a programjait. A világhálón ezek teljes mértékben elérhetőek, hogyha Klaus Schwabnak és Bill Gatesnek a hitvallását vesszük figyelembe, akkor pontosan tudjuk, hogy ezeket a folyamatokat kik irányítják. Hogyha visszamegyünk a történelembe, akkor a középkorban pedig a Mediciek, illetve a Fuggerek nevéhez köthető ez a folyamat, és ebben nincs pardon. Ebben csak a profit számít, csak a hatalom, illetve a pénz és a hatalom megfelelő mértékben együtt mozog, és nincsen olyan, ami esetleg ezt eltántoríthatná. Úgyhogy én ebben látom az ördögöt, ezt nyugodtan mondhatjuk, hiszen ezek a folyamatok a másik oldalról érkeznek, tehát semmiképpen sem nevezhetők isteni, szeretetteljes törekvéseknek, és ezeket ugye figyelemmel kell kísérni, közéletben tájékozódni kell, és nagyon fontos, hogy hiteles forrásokból tegyük ezt meg. Szintén Pap Gábor tanár úr hívja fel a figyelmet arra, hogy nem mindegy, hogy híreket közlünk, és hírekből tájékozódunk, vagy tényekből. A tények ugye makacs dolgok, amikre megfelelő mértékben kell támaszkodni. Bölcsességre, tudatosságra kell törekedni, ami azt jelenti, hogy a bölcsesség és a tudatosság egy síkon kell, hogy mozogjon, és az alapján kell még pluszban beszélni a családokban is ezekről a folyamatokról, és úgy kell megerősíteni az én véleményemet. És hogyha ezt megtesszük, hogyha van megfelelő háttér, akkor biztos, hogy mi is hiteles véleményt fogunk közvetíteni. Tanár úr, ön hogyan látja, mennyire erős az a tendencia, hogy butítják el az emberiséget, akár a fiatalokat, akár az idősebbeket, és igyekeznek mindenféle olyan felszínes gicssel kitölteni az embereknek az idejét, hogy ne tudjanak megfelelő mértékben magukba szállni, ne tudjanak megfelelő mértékben más irányba gondolkodni, vagy a másik megoldás, hogy ellentétet kell szírtani, akár népcsoportok között, akár pedig országok között, ami adott esetben úgy tapasztalható, hogy Európában is most már bevándoroltatás, háborús konfliktusok, a bűnözőknek a mosdatása, a bűnözőknek a védelme, a bűnözőknek való kedvezés. Sokszor azt tapasztalható, hogyha egy ember sérelmet szenved el egy bűncselekmény elkövetője által, akkor még őt veszik elő, és ő van megrágalmazva, és ezt napi szinten lehet a hírekben olvasni ilyeneket. Hogy látja, hogy mi a mértéke az emberi tudat és az emberi léleknek a pusztítása? Nagyon nagy mértékű, hogyha röviden akarok válaszolni, de hogyha bőségében ezt ki akarjuk fejteni, akkor meg kell nézni, hogy mondjuk hogyan épül fel a világnak, a nagy glóbusznak a mechanizmusa, a működése. Ugye, hogyha figyelembe vesszük a bank és a média rendszernek az irányítóit, akkor pontosan tudhatjuk azt, hogy a politikát próbálják meg felhasználni arra, hogy a politikából jogot formáljanak a maguk gyarlóságára, és a politikából pedig egyenesen következik a jogrendszernek a megalkotása, ami szintén, ahogy ön is említette, olyan bűnözőket mentenek föl, akiknek semmi köze nincsen az ártatlansághoz. Ha most megemlítjük például csak nagyon röviden Budaházi György esetét, aki egy abszolút hazafi, a 21. századnak az egyik legnagyobb hazafia, aki tényleg próbál olyan hiteles, nemesi szálakat is megmozgató magyarságot közvetíteni, ami páratlan. És őt is most megkurcoltatásban részesítik, véleményem szerint teljesen igaztalanul, és hát nagyon remélem, hogy az igazság egyszer tényleg az ő oldalára fog állni, zárójelbe zárva. És van a negyedik, ami szintén egy nagyon fontos program, ez pedig a pszichológiának a programja. Véleményem szerint egy pszichotokráciában élünk, amikor is mindent az határoz meg, hogy mondjuk a bűnöző, aki mondjuk megöli a másikat, ő milyen lélek állapotban volt, és próbáljuk ezzel a felelősségét elsimítani, hogy hát
igen, mondjuk ő erről nem tehet, mert mondjuk olyan volt a családi állapot, hogy nem tette lehetővé, hogy ő jó ember lehessen. Tehát ez a négy pont, tehát még egyszer mondom, az első ugye a pénz, ugye a bank és a médiarendszer irányítóinak az áskálódás, ami közvetlen kapcsolatban áll a politikával, a jogrendszerrel és a pszichológiával. Jut eszembe, hadd említsem meg pozitív példaként Bagdi Emőkének, illetve talán még Vekerdi Tamásnak is mondhatom a munkásságát pozitívnak, akik abszolút egy nem tudományos pszichológiát közvetítenek, ami egy kicsit úgy közelebb áll az élethez, és próbálják hitelesen, élettel teli módon közvetíteni ezt a tudományágat, de nagyon sokszor pedig a manipulációra használják fel ezt a tudományt. Ugye én úgy neveztem ezt meg nagyon sok esetben, lehet, hogy nem leszek ezzel népszerű az a vélemény, hogy a manipulációnak a tudománya, és hogyha igazán hiteles tudomány akar lenni a pszichológia, akkor ettől határolódjon el. Én kifejezetten erre kérem ezt a tudományágot, és ezeknek a képviselőit is. Szóba hozta a hitet. Miért fontos az, hogy az emberek hitetlenek legyenek, akár hiteltelenek, akár hitetlenek legyenek? Természetesen azért, mert akkor könnyen lehet őket irányítani. Hogyha nincsen az embernek tudata, nincsen családi háttere, nincsen személyes meggyőződése, lelki élete, akkor mint egy robotot úgy lehet irányítani. Ha megnézzük, ugye az emberből a lelket teljes mértékben kivették, megpróbálták összemosni a szellemiséggel, és a szellemiséget pedig a testiséggel együtt próbálják felfuttatni, és a testiségnek olyan torz verziói vannak, amit hát elég, hogyha mondjuk az LMBTQ borasztó gátlástalan és deviáns folyamataira, hogyha gondolunk, az azt gondolom, hogy életellenes és lélekellenes is, sürgősen nemet kell erre mondanunk. Ezeket a folyamatokat csírájában el kellene folytani, akár törvényhozásokkal, akár törvényi passzusokkal ezeket szabályozni, hogy ezek ne tudjanak elszabadulni, mert életellenesek. Tehát élet és hitellenesek is, nyugodtan mondhatom a szó nemes értelmében. Tanár úr, mit jelent maga a hit fogalma? Fejtsék egy kicsit részletesebben. Na most ez egy nagyon-nagyon felelősségteljes kérdés, amire tényleg megpróbálok azért bővebben válaszolni, de hogyha egyszerű választ akarok először adni, akkor azt tudnám mondani erre, hogy személyes és szoros kapcsolattartása jó Istennel, amiből egy olyan élet fakad, amit a halálos ellenségeimnek is fel tudok mutatni. Itt jön be az ingyenkegyelem kérdése, hogy a megbocsájtás által fel tudom virágoztatni még azt az ellenséget is, aki engem meg akar ölni. Legrosszabb esetben természetesen. És hogyha ez megvalósul, akkor ebből a személyes szeretet kapcsolatból kell kialakítani azt a közösséget, amit a Szentlélek mozgat. Ugye, hogyha ketten, hárman összegyűlnek az én nevemben, ott a Szentlélek munkálkodik, mondott a Krisztus. Tehát először magamat és az embertársamat kell Krisztussal egy szintre hozni, és utána pedig a példamutatás és a példamutató hozzáállás felmutatásával pedig egy közösséget létrehozni, aminek a fő pásztora egyértelműen Jézus Krisztus. Tanár úr, mit jelent az erkölcs fogalma? Ezt valószínűleg nagyon sokan nem tudják. Magát az erkölcsöt a sikerrel összemossák, és ebben az értelemben az erkölcs megszűnik, a sikerorientáltság megmarad, vagy ahogy ön is említette, ugye ez a 869-es konstantinápolyi zsinaton határoztak arról, hogy összemossák a tudatot és a lelket, tehát onnantól kezdve már nincs lélek, nincs lelkiismeret, és az erkölcs a sikerrel össze van mosva. De mit jelent az erkölcs? Szeretném, hogy ezt kifejteni részletesen. Na most erkölcsről a krisztusi jelző nélkül nem beszélhetünk. Nagyon sokszor ugye próbálják külön választani a kettőt, ugye a mai pedagógiában is ugye van hittan, meg van erkölcstan. Na most a kettőt nem lehet véleményem szerint külön választani. Nyilván értjük, hogy kik jelentkeznek elsősorban a mai iskolában erkölcstanra, tiszteletben tartjuk őket, az ő hitüket is egyébként elfogadjuk, de ha nagyon szigorúan nézzük meg, teológiai síkon is nem lehet az erkölcsről beszélgetni a krisztusi jelző nélkül. És azért nem, mert a krisztusi erkölcsben benne van az önfeláldozásnak a lehetősége, hogyha kell, akkor az életemet adom, nem csak Krisztusért, hanem embertársaimért is. Hogyha visszamegyünk a történelemben, de rengeteg vértanút tudunk megemlíteni, akik pontosan emiatt adták oda életüket. Például Szent István vértanú,
akiről ugye Szent István királyunk ugye fölvette a nevét. Ő volt az a vértanú, aki próbálta a népe felé közvetíteni azt az odaadást, amit tőlünk Krisztus elvár. Tehát enélkül, a jelző nélkül nem beszélhetünk erkölcsről. Na most, ami nagyon fontos még, hogy az erkölcs, az ugye, ahogy ön is említette, ugye nem egyenlő a sikerrel, viszont hogyha a Niccolò Machiavellinek a Fejedelem című munkásságára gondolunk, akkor ott azért lehet látni, hogy a politika és az erkölcs ugye egyrészt ugye nem lehet összemosni ezt sem, tehát nincsenek egységben egymással, ezt maga Machiavelli is bevallja, de most a politikusok úgy tesznek, mintha ez mondjuk megvalósítható lenne, és nagyon jól tudjuk, hogy a machiavellizmusnak az a lényege, hogy féljenek az embertől, de ne rettegjenek. Tehát egy ilyen csiki-csuki játékot játszanak velünk, választópolgárokkal, és ezt most nem csak a magyar viszonyokra értem, hanem úgy globálisan az egész világra kiterjedő politikai rendszerre, hogy ez a lényege a machiavellizmus, hogy az erkölcs nevében én megszedhetem magamat gátlástalanul, üzleteket kötetek gyarló módon, bárkit tönkreteltek, ahogy említettem korábban, ugye a pszichológiának, illetve a jogrendszernek a segítségével. Erre igen ékes példa a nyugati típusú gondolkodás üzleti modell, ahol, ha tetszik, nem tetszik, én így legalábbis így látom, Kelet-Európa gyakorlatilag Nyugat-Európa és az Amerikai Egyesült Államok gyarmatává vált, illetve szeméttelepévé, meg lehet nézni akár az élelmiszerárak, energiárak tekintetében, nálunk mennyibe kerül egy meghatározott élelmiszer, mennyibe kerül mondjuk ugyanez Nyugat-Európában, de ez mindenről elmondható. Így gyakorlatilag a nagyon sok embernek a vélemény velem együtt, hogy Magyarországból egy összeszerelő üzem vált, ahol az emberek gyarmati sorba lettek taszítva, és gyarmati sorban vannak tartva. És ez az üzleti modell ugyanabból fakad, hogy az erkölcs és a siker össze lett mosva. És persze nyugat-európai országok sikeresek, míg a kelet-európai országok sikertelenné váltak ebben a szemléletben. Tehát ez most már nem csak egy kis tételben megmutatkozó állapota az emberi fajnak, hanem ez egy globális állapot. Ön szerint hova fog ez vezetni, hogyha ez nem történik megállítva? Nem lesz megállítva pontosabban? Megint egy kis kulturális hátteret mondanék ehhez, az előzményekhez. Ugye volt egy bolgár kutató, akit Alexander Kioszevnek hívtak, ő pontosan azt vizsgálta, hogy azok a kelet-európai, közép-európai országok, amelyek még nem elég fejlettek ahhoz, hogy mondjuk nagy hatalommá váljanak, de elég fejletlenek ahhoz, hogy ne csatlakozzanak a globális hatalmakhoz, vagy a globális pénzrendszerhez, azoknál megfigyelhető egy úgynevezett kulturális öngyarmatosítás. Ennek az a lényege, hogy mindig a nyugatot majmoljuk, mindig a nyugatot imádjuk, és ahhoz próbálunk meg eszmeiségben is csatlakozni. Ugye, hogyha megnézzük, most a 21. század miről szól? Arról szól, hogy mindenki a megélhetésről beszél napi szinten. Ki mennyit keres, hogyan próbál meg helyezkedni pozíciókat tekintve a munkahelyeken, és ez a legfontosabb mozgatórugója az ember életének. Nagyon fontos, hangsúlyozom, ez jelenségnek a leírása, tehát ezzel nem egyes embereket ítélek meg, hanem magát a jelenséget mondom el, és arra hívom fel a figyelmet, és aki hát azt mondja, hogy nem, az valójában hazudik. Hát nézzük meg, hogy ezek a családok, akik sajnos így élnek, ők is áldozatai ennek a globális pénzrendszernek, és egyre inkább emészti föl a családot. Ugye a munkaalapú társadalomról beszélnek, ami a szó nemes értelmében, hogyha mondjuk arról van szó, hogy mondjuk munkával tengődöm, vagy mondjuk munkanélkül, akkor természetesen munkaalapú társadalomról beszélhetünk, de hogy ezt lelkisíkon nézzük meg, hogy csak a munka és semmi más, akkor egyfajta ilyen madácsi, az ember tagjának a 12. színében, a falanszer színében pontosan lehet látni, hogy az egy zsákutca, akkor tényleg csak az észszerűség, a ráció határozza meg az egész életemet, ugye a szabadosság, ami nem tudja korlátozni az életet, ennek következtében kialakul egy olyan zárvány, amit csak magam előtt tudok nézni, magam előtt van, és nem tudok fölfelé tekinteni a kupola fölé, ahol mondjuk a Jóisten meghúzódik. Tehát én ezt látom, hogy lelki síkon teszik tönkre elsősorban az embereket, utána szellemi síkon mindenféle kotyfaszokkal, áltudományokkal, furcsa könyvekkel,
és hát természetesen a digitális forradalom eszközeivel, amiket ugye nap mint nap ugye láthatunk, ugye különböző telefonkészülékekkel, számítógépekkel találkozhatunk, és amikor az utcán megyünk, már akkor is azt lehet látni, hogy már egymásra se tudunk figyelni, nemhogy még arra, hogy mit mond a másik. Én ezt látom. Tanár úr, a vallásossággal kapcsolatosan mit jelent az, hogy vallásosság? Ezt hogy tudnák ön megfogalmazni? Na most a könyvemben is ezt leírtam, ugye, volt egy indiai költő, akit úgy hívtak, hogy Tagore, aki ugye felhívta a figyelmet arra, hogy hétköznapi kereszténység van és vasárnapi kereszténység és hétköznapi pogányság van, ami azt jelenti, hogy egyfajta szertartásosság, ami megjelenik a köztudatban, hogyha a kereszténység szót kimondjuk, és nem a tartalom. Tehát én azt látom, hogy a tartalom kevésbé fontos már, inkább csak a formára korlátozódik a kereszténység. Ezek súlyos szavak, és lehet, hogy nem fog mindenki velem egyetérteni ebben sem, de én így látom, hogy a rituálé az nem minden. Ahhoz kell egy tartalom, kell egy lelkiélet, ahogy említettem korábban, a Szent Háromságra való ráhagyatkozás, személyes meggyőződés, személyes tapasztalat, az élettel való kapcsolat. Talán kevésbé tudatos a kereszténységnek ez a meghatározás, hogy legyen élettel teli, hogy találkozzunk az élettel. Krisztusnak az evangéliuma számtalanszor életből hozott példákkal van tarkítva, elég, hogyha a magvető példázatára gondolunk. Az is ugye a teremtő életről szól, hogy hogyan kell az atyához eljutni. És aki engem lát, az az atyát is látja, hogy mondotta korábban. Ha már szóba került a vallásosság, a kereszténységgel kapcsolatosan mi az, ami tapasztalható globálisan a Föld nevű bolygón? Eltűrik a kereszténységet, vagy üldözik a keresztény embereket? Mit tapasztalunk? Nagy mértékben üldözik, sajnos, azt lehet mondani, és leginkább azok az emberek, akiket korábban említettem, a bank és médiarendszernek az előjárói, és hát nem tudom, pontos számadatokat nem tudok mondani, csak annyit mondok, hogy igen sok keresztény embert ölnek meg a hitéért a mai napig is, ami régen ugye az ókorban nagyon-nagyon üldözött kereszténységet olvashattunk a könyvekben, ez most is jelen van, és szerintem ez még súlyosabb is, mint az akkori, ókori korszakban, vagy közel hasonló. És egyértelműen Krisztust próbálják ebből kivenni. Tehát a napnál is világosabb, hogy Jézus Krisztust, a főpásztort kell megsemmisíteni ahhoz, hogy a hiteltér élet ne legyen teljes. És aki nemet mond Krisztusra, az nemet fog mondani az Istenre is. És ezt nem akarják megérteni, hogy ha megnézzük például az iszlám vallást, ott, hogyha Mohamedre bármit mondanak, akkor azért halál jár. És ez egyik szélsőség. A másik szélsőség az, amikor sútba dobjuk a főpásztorunkat, és azt mondjuk, hogy hát nekünk ez nem is annyira fontos, dehogy nem. A fő mozgatógúró, a fő alapillér a kereszténységnek Jézus Krisztus, ezt vegyük figyelembe. A jezsuiták is, ugye a Jézust követők társasága, Loyolai Szent Ignác pontosan ezért alkotta meg a Lelki Gyakorlatok című munkáját, hogy ezt leírja, hogy milyen a hitelteli élet és a hitelteli gyakorlat. 2 perc maradt a műsorodunkból, tanár úr. Mikor kezdődött valójában a kereszténységnek az üldözése? Ugye ez nem egy mai keletű dolog, többé-kevésbé az is tudható, hogy mik állnak a háttérben, de ez mikor kezdődött időben? Hogyha a teremtés történethez akarunk visszamenni, akkor ugye a Káin Ábel, illetve a későbbi Romulus és Rémus testvérgyilkosság, ami ennek a fő háttere, amikor a másik rovására érvényesülök, ez ugye nagyon sokszor elhangzott ebben a műsorban, de ezt komolyan is kell venni, és meg kell érteni. Tehát ez nagyon súlyos. Tehát hogyha a testvéremet meggyilkolom, az azt jelenti, hogy én bármire képes vagyok. És erre az erkölcsre alapult az ókori Róma, korábban ugye az ószövetségi világ is, amikor én a pusztító ördög mellé állok, és azt mondom, hogy nekem bármi jöhet, és bárkit megölhetek. Sajnos én azt látom, hogy a keresztény üldözések hátterében ez áll, és utána az ókori Róma ezt az erkölcsöt felhasználva írtotta a keresztényeket. Van még 30 másodpercünk, tanár úr. Ön szerint meg tudja valósítani ez a sötét erő a szándékát, ami több ezer éve zajlik a Földön, vagy pedig nem? Én azt gondolom, hogy azért nem, mert a 20. századnak az egyik legnagyobb és legnevesebb szent embere, szent atya, Szent Pió atya a következőket mondta Magyarországról szóló proféciájában. Magyarország egy olyan kalitka, amelyből egyszer még egy gyönyörű madár fog kiröppenni. Irigylem a magyarokat, mert általuk hatalmas kegyelem fog áradni a világra.
van egy nagy hatalmú őrangyaluk, amit folyamatosan láthatnak, és bizony hathatósabban kellene kérniük az ő kegyelmét életükre, és páratlan dicsőségben lesz részük. Hogyha így ebből a szemszögből nézzük, én azt gondolom, hogy Magyarország és a világ meg fog menekülni. Legyen ez a végszó, tanár úr, én is így hiszem, és így gondolom, hogy ez így fog történni. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre áll. Egy következő beszéd műsorban szeretnék önnel még erről a témáról beszélni. Önöknek is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Kérem, vigyáznak egymásra is, és saját magukra is, hogy ne legyen áldozat.